Jó estét kívánok, sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit az immár sokadik szakkori előadásunkat ebben az évben, és egyre jobban örülök, hogy nagyon sok ismeretlen arcot látok. Ez azt jelenti, hogy nem csak ecsések vannak itt, hanem külsősök is, aminek külön köszönet nektek. És az előbbi felkonferálások tapasztalataiból arra jutottam, hogy nem is húznám sokat a szót, mert én úgysem én vagyok az érdekes téma, hanem egyből átérnék a lényegre. És akkor meg szeretnék köszönni dr. Horváth Ernőke egyetemi előadótanárnak, meg átadta a mai esti felkérésünket, és itt van köztünk. És ugye a mai este témája a tuberkulózis a patológiában, képzőművészetben és az irodalomban. Én röviden bemutatnám a tanárnőt. Marosvásárhelyen született, és ebben a városban végezte az általános iskolát, illetve középiskolai tanulmányait, valamint az Orvosi és Gyógyszerészeti Egyetem általános orvosi karán is itt járt. 1996-ban szerezte az orvosi diplomáját. És ugyanebben az évben már patológus rezidens orvosként dolgozott a megyei sürgősségi kórházban. 2001-től a magyar patológia tanszékén oktat, és 2003-tól az orvostudományos doktorat címet is megkapta, valamint 2008-tól, mint főorvos végzi a munkáját. A fő diagnosztikai területei a gyermekkori daganatok és a hematológiai kórképek. Emellett a doktornő érdeklődési területei közé tartozik a művészet és az irodalom, amit a mellékelt ábra is mutatja, valamint az előbbi beszélgetésünk során egyöntetően megegyeztünk abban, hogy egy jó orvos igazából nem csak szakbarbár kell legyen, hanem valamilyen szinten kell bővítse az általános műveltségi tudásait is, és ezzel a világnézete is gyarapodjon. Akkor nem is húznám tovább a szót, és tényleg átadnám a hallgatott doktornőnek. Sok szeretettel fogadjuk. Jó estét kívánok, szervusztok! Hát én a kollégával ellentétben azt mondom, hogy én sok ismerős arcot látok, és ennek örülök is, hogy a diákjaim itt vannak, és a mai esti előadásunk az a betegségek és a művészetek kapcsolatáról szól, és amint látjátok, először is szeretném megköszönni a Gecse Dániel Református Orvosi Központnak a felkérését, hogy engem választottatok ma estére, és nektek pedig, hogy ilyen szép számban megjelentetek. Mint látjátok a képeken, bizonyára felmerül bennetek a kérdés, hogy kik ezek az emberek tulajdonképpen, és hogy mit keresnek egymás mellett, mit keres a Koch képe mellett Balzac, a Ady Endre, Tóth Árpád, Picasso és Munchnak a képe. Hát azt mondom, hogy azt keresi az összeállítás, hogy egy betegség összekapcsolja őket, és ez a tuberkulózis. És azért választottam ezt a témát, mert hogy a tuberkulózisról sokat beszélünk az előadások keretén belül, és a tuberkulózis mind a művészetben, mind pedig az irodalomban egy megosztó betegség, majd meg fogjuk látni, hogy miért. Éppen ezért az ábrázolása a betegségnek különbözőképpen történik, különböző történelmi korokba, az irodalomba és a művészetbe, de még mielőtt a művészetbe vágnánk, annak ellenére, hogy tudom, hogy sokat tudtok a tuberkulózisról, nem szeretnék nyitott kapukat döngetni, de mégis egy pár szót elmondanék a patológiai vonatkozásokról, azért, hogy értsük meg, hogy ezt a betegséget miért is választották a művészek, az írók és a költők az ihlet forrásukként és az alkotásaiknak a megszerkesztésébe. Hát a tuberkulózisról tudjuk mindnyájan, hogy a múltban egy gyógyíthatatlan betegség volt, ami lassú lefújást mutatott, ami az emberi testnek a senyvedését okozta, és ami lassú folyamaton keresztül halálhoz vezetett. Európában azt is tudjuk, hogy a 19. század végén endémiás jelleget öltött, és mivel Közép-Kelet-Európában és különösen a Pannon-síkságon ez a betegség nagyon elterjedt volt, gyakorlatilag minden 10. ember halál okáért felelt, ezért morbus hungaricusnak is nevezték a 19. század végén ezt a betegséget. Napjainkban tudjuk nagyon jól, hogy ez a betegség gyógyítható, és meg is előzhető. És azt is tudjuk nagyon jól, hogy ha valaki megbetegedik, az életminőségét negatívan befolyásolja, és annak ellenére, hogy a 20. század végén a betegség egy csökkenő tendenciát mutatott, a 21. században újra sok esettel találkozunk, és gyakorlatilag ez a
ez a betegség fellángolása a HIV fertőzéssel társult tuberkulótikus esetekre érvényes, hiszen ez a TBC-HIV duett magas morbiditással és még magasabb mortalitással rendelkezik. Hogyha tovább akarunk menni, akkor a mai előadásomnak a célja az az, hogy ezt a betegséget ismertessem veletek. Nyilván, hogy nem csak a saját fejemből beszélek, hanem sokat keresgéltem orvosi szempontból. Az egyik platform a PubMed volt, ahol kulcsszavakkal próbáltam rákeresni azokra az orvosi cikkekre, azoknak az orvos kollégáknak a cikkeire, akik ezzel a betegséggel, illetve a különböző művészeknek a hozzáállásával foglalkozott. Aztán a képtárak weboldalai és a művészettörténeti lexikonok is segítségemre voltak, és nem utolsó sorban a saját kedvenc olvasmányaim, a visszaemlékezés a múltba, igaz, ahol ezekkel a betegségekkel találkoztam, kedvenc költőim, és így tovább. Az epidemiológiai adatoknak azért van jelentőségük a kórképnek az ismertetésébe, mert nézzétek meg, hogy a 2003-as évi adatok az Egészségügyi Világszervezetnek a felmérése szerint világszerte több mint 10 vagy 11 millió embernek a megbetegedését jelentette, egy enyhe férfi eltolódással és minden korcsoportban, sőt, a gyerekeknél is jelen van ez a betegség. Azt is kihangsúlyozza az Egészségügyi Világszervezet, hogy a betegség az gyógyítható, manapság tuberkulózisba meghalni szégyen, mondjuk úgy, míg az idézőjelbe, mégis elkerülhetetlen, főleg azoknál a pácienseknél, akik immundeficienciát mutatnak. Ugyanakkor a betegségnek a megelőzése nagyon fontos, és megint ki szeretném hangsúlyozni, akik már nálam hallgatták az előadásokat, tudják, hogy oltáspárti vagyok. Igaz, és ezt mindig el is mondom, és hangsúlyozom, hogy igen, védőoltással meg lehet előzni, viszont ennek korlátai vannak. A halálozás tekintetében a tavaly 1,25 millió ember halt meg tuberkulózisba, és abból is 161 000 ember a HIV fertőzöttek soraiból került ki. Nyilván ez volt az a betegség, ez a fertőzés, aki egyedül képes halálhoz vezetni. Ennek a detonációját a 2021-es Covid járvány tudta csak egy kicsit megrendíteni, de szerencsére ez lecsengett. Hogyha egy pár orvostörténeti adatot szeretnék kihangsúlyozni a betegséggel kapcsolatosan, hiszen tudjuk nagyon jól már a 19. század végétől, hogy ez egy fertőző betegség, igaz? És egy olyan baktérium okozza, ami ubiquiter, aki mindenhol jelen van, és akinek gyakorlatilag a virulenciája az nem magas. Akkor betegszünk meg, hogyha hosszú időn keresztül ismételten érintkezünk ezzel az ágenssel, illetve hogyha a szervezetünknek a sejtes immunitása zavart szenved. Nos, azt is tudjuk nagyon jól, hogy amióta az ember létezik a Földön, azóta a tuberkulózissal együtt él, hiszen a paleopatológiai tanulmányok múmiákba kimutatták a mikobaktériumnak a DNS-ét, és gyakorlatilag már időszámításunk előtt 460-ban Hippokratész megfogalmazta, Phtisis-nek vagy sorvadásnak nevezte ezt a betegséget, felismervén a senyvesztő voltát. És azóta is ez a fogalom megmaradt az orvosi gondolkodásmódba. A középkorban a betegséget nyilván minden egyéb betegséget mindenféle fajta babonához kötöttek, és akkor megint eltelt 500 év, amikor Avicenna azt mondta, hogy ez a betegség fertőzés útján terjed, tehát felismerte, nem tudta, hogy ki az ágens, de hogy emberről emberre terjed, és bevezette a karantén fogalmát is. Tehát amikor bennünket is karanténba
helyeznek bizonyos fertőző betegségek esetén, akkor nem egy új keletű védekezési módról van szó. Gyakorlatilag megint eltelt 500 év, igaz, amikor Morton azt mondta, hogy a pulmonáris betegség a beteg tüdejébe gümőket okoz, és ezáltal destruálja a tüdőt, és Schönlein volt az, aki a tuberkulózis megnevezését gümőkornak nevezte. És nyilván, hogy azt is felismerték, hogy tüdőbetegségről lévén szó, az egyedüli kezelési mód az a légzési funkcióknak a javítása, és éppen ezért megnyíltak az első szanatóriumok, ahová a betegeket hegyi levegőn, jó oxigenizált környezetbe próbálták óvni. Az áttörést, igaz, és a vízválasztót, azt a Robert Koch nevéhez köthetjük, hiszen ő volt az, aki bebizonyította, hogy ez a baktérium, ez a Mycobacterium tuberculosis, és éppen ezért Nobel-díjat kapott 1905-ben. Nyilván, hogy az orvostudomány fejlődése az ettől kezdve folyamatosan javult. Pasteur volt az, aki azt mondta, hogy igen, de nem csak a levegő útján terjed, hanem fertőzött táplálékkal is, és akkor már rögtön be is vezettük. Igaz, a tej paszteurizálásának a fogalmát, ami napjainkig is megállja a helyét az élelmiszeriparba. És aztán rövid időre a BCG védőoltás is helyet kapott az orvostudományba. Nyilván, hogy a világháború az egy kicsit határt szabott az elterjedésének, de 1921-től Franciaországban már kezdték használni, és a második világháború után pedig Európába elterjedt. Na most nyilván itt a védőoltással kapcsolatosan, mi minden védőoltással voltak szkeptikusok is, mindenki ismeri a Lübeck városának történetét, igazol beoltották az embereket, és sokan meghaltak az oltás miatt, és akkor nyilván a konspirációs elmélet előjött, úgyhogy nem kell messze mennünk, ugyanúgy, mint a Covid védőoltással kapcsolatosan. Az első kezelési módszer az a streptomicin volt, igaz, és lényeges javulást jelentett a kórképnek a kezelésébe, és egyéb kezelési módszerekkel együtt aztán a különböző tuberkulóztatikumok miatt ez a betegség gyógyítható. Nyilván, hogy a 80-as évek a HIV-fertőzéssel hozták kapcsolatba a magas morbiditást és a magas mortalitást. És sajnos ettől megszabadulni nem lehet, hiszen majd meg fogjuk látni a következőben, hogy mi okozza ezt a morbiditást és a mortalitást, magas mortalitást a HIV-fertőzöttek esetén. Hát tudjuk nagyon jól, igaz, a Mycobacterium tuberculózis szól, hogy egy saválló páca, aki Zill-Nielsen festéssel szépen festődik. Nagyon nehéz kimutatni a különböző szövetekbe, hiszen át kell nézni sokszor több ezer sejtet ahhoz, hogy megtaláljunk egy pálcát ezekbe a makrofágokba, és azt is nagyon jól tudjuk, hogy az esetek 90%-ában a tüdőt betegíti meg. És azt is tudjuk, hogy a tuberkulózisnak két formája van, és az egyik a másikkal összekapcsolódik, a primér tuberkulózis és a posztprimér tuberkulózis. A tüdő az, aki bizonyos szempontból a primér tuberkulózis kialakulásának esetén határt szab a betegség disszeminációjának, de ugyanakkor a tüdő az, aki megengedi a mikobaktériumok számára a szaporodást, és aztán egy második lépésbe ezeknek a terjedését a tüdőszövetbe, és akár a kavernáknak a kialakulását is. Azt is tudjuk, hogy egy specifikus gyulladásról van szó. Mitől specifikus ez a gyulladás? A szervezetbe kerülve a szervezet reakciókészségét áthangolja, az immunrendszert felhasználva, és ezáltal a T-sejt aktiváció révén immungranulomák kialakulásával egy sajátos kórkép kialakulásához vezet, amelynek a fejlődését a szervezetünk immunitása határozza meg. Jó immunitású, jó ellenállású szervezetben a baktérium az a tüdőben
lokalizált marad, akár gyógyul, vagy ha nem gyógyul, lassabban gyógyul, akkor fibrózissal gyógyul. Egy anergiás szervezetbe, rossz ellenállású szervezetbe a kavernák képződése fog kialakulni, hiszen a tüdőszövet destrukciója eredményeként a Mycobacterium tuberculosis lesz az, aki győz az immunsejteknek, az immunsejtekkel való harcba, és ezáltal a tüdőszövetet destruálja. Na most, melyik az a tuberkulózis tulajdonképpen, aki megihlette a művészeket, illetve az írókat és a költőket? Hát nyilván, hogy a posztprimér tuberkulózis. Meg fogjuk látni, hogy a primér tuberkulózis az vagy meggyógyul, vagy pedig rövid időn belül a szervezetnek a halálához vezet, nincs idő szemlélődésre, nincs idő festegetni, nincs idő írogatni róla, mert már rég eltemettük a pácienst, ha pedig meggyógyult, akkor semmi olyan tünetet nem okoz, amit érdemes lenne megörökíteni valamilyen formába. A posztprimér tuberkulózis egy hosszú lefolyású folyamat, ami a szervezetnek a fokozatos felemésztését okozza, és éppen ezért olyan kórkép kialakulásához vezet, amelynek a klinikai tünetei nagyon látványosak, és ezek azok a látványos klinikai tünetek, amelyek helyet kaptak a képzőművészetbe, az irodalomba és az zenében. A tüdőtuberkulózisnak a két formájáról egy pár szót szeretnék mondani, hogy értsétek meg, hogy miért különbözik, mibe különbözik, és mi a lényege a két folyamat összekapcsolódásnak. A primér tuberkulózis az mindig egy nem immunizált és nem szenzibilizált szervezetbe jön létre. Ez azt jelenti, hogy a szervezetünk nem találkozott még a kórokozóval. Abba a pillanatban, amikor először találkozik a kórokozóval, akkor kialakul az úgynevezett affectus primusnak nevezett, nem specifikus gyulladás, ha aerogén úton történik a fertőzés a tüdőbe. A tüdőnek egy nagyon jól szellőzött területén, ami a felső lebeny alsó részének, az alsó lebeny felső részének felel meg szubpleurálisan. Itt a kórokozók elszaporodva a tüdő sejtjeit, az alveoláris sejteket fertőzik és destruálják. És innen a fertőzés, a kórokozók a tüdő nyirokerein keresztül a nyirokerek gyulladását okozza, ami limfangitisnek hívjuk, és eljutnak a hillusi nyirokcsomóba, és kialakul a limfadenitis. Ez a három morfológiai folyamat, vagy morfológiai jelenség a Rankegon-féle primér komplexus kialakulásához vezet. Ez nagyon gyorsan lezajlik a szervezetünkbe, 99%-ban tünetmentesen az első találkozás alkalmával, és hogyha jó a szervezetünknek a reaktivitás, akkor a makrofágok el is pusztítják ezeket a kórokozókat, és a kórokozók által okozott kis granulomák helyén egy messzes góc marad vissza, ami a röntgenfelvételeken nagyon jól látható, és akár életünk végéig is kísér bennünket, és nem mutat egyebet, mint azt, hogy a szervezetünkben lezajlott a folyamat. De miközben az affectus primusról a nyirokereken keresztül terjed a kórokozó, van egy diszkrét hematogén szórás is, és ezzel a diszkrét hematogén szórással eljutnak a kórokozók a tüdőnek egyéb területeire, főleg a felső lebbenybe, a tüdőcsontba, és ott kialakítják az affectus primusnak nevezett másodlagos kis gócokat, ezeket Simon gócoknak hívjuk, de túllépnek a tüdőn, és különböző szervekben szintén ilyen kis gócokat hoznak létre. Jó ellenállás esetén minden góc egyformán gyógyul. Bizonyos esetekben az is megtörténik sajnos, hogy ezek a gócok nem gyógyulnak teljesen, az immunitás határt szab a kórokozó szaporodásának, és ezek a kórokozók alvó állapotba bekerülnek, és ezt latens mikrobiózisnak hívjuk. Bármikor tudnak ők aktiválódni, hogyha az immunrendszerünknek a kontrollja megszűnik fölöttük. Éppen ezért a posztprimér tuberkulózis az mindig egy allergizált, immunizált szervezetbe jön létre. Olyan szervezetbe, akik már találkoztak ezzel a kórokozókkal, akik meggyógyultak a primér tuberkulózisból, illetve akiknél latens mikrobiózis marad vissza.
Éppen ezért a posztprimér tuberkulózisban a reinfekció az esetek többségében nem exogén, nem kívülről jön egy agresszív kórokozó, hanem a belső saját endogén kórokozónk, aki ott maradt annó, abból az időből, amikor először találkoztunk ezzel az mikroorganizmussal, és ő latens állapotba került. Ez a magyarázata annak, hogy miért alakulnak ki az izolált szervi tuberkulózisok. Vagy csak a tüdőbe, vagy csak egyéb szervekben, mint csont, vese, központi idegrendszer, vagy akár több szervet párhuzamosan érint ez a betegség. Na most a morfológiai megjelenése az nyilván attól függ, hogy milyen a szervezetnek az immunállapota. Ha jó az immunitásunk, akkor produktív tuberkulózis jön létre. Ezek a tuberkulotikus gócokba főleg a makrofágok és a limfocitáknak a felszaporodása határt szab a központi sajtos nekrózis szétterjedésének, és egy olyan szervezetbe, ahol az immunitás, amelyet az immunitás csökkenése jellemez, nyilván, hogy a kórokozó lesz az, igaz, aki előtérbe kerül, aki megnyeri a harcot a makrofágokkal, a T-sejtekkel szemben, és ezáltal kiterjedt nekrózist okoz, ami sajtos elhalásnak hívunk, azért, mert a túróhoz hasonló massza keletkezik, és ez akár a tüdőbe a destrukció eredményeként kaverna képződéshez vezet. A kavernák gyakorlatilag a tüdőszövetet helyettesítő, levegővel telt üregek, akik úgy képződnek, hogy amikor a nekrózis a bronchusok falát eléri, akkor egy köhögéssel ez a nekrotikus massza, amit vomikának hívunk, kiürül a külvilágba, igaz, és helyét levegő foglalja el. Ha tovább megyünk, akkor azt mondtuk, hogy az immunrendszer az, ami a fertőzésnek megszabja a fejlődését. Tulajdonképpen mi történik a Mycobacterium tuberculosis, igaz, az olyan citokineket termel, amelyek, a makrofágok fagocitálják, és a makrofágokból olyan citokinek szabadulnak fel, amelyek másodlagosan a CD4 limfocitákat fogják serkenteni, és ezek azok a sejtek, akik aztán a saját citokinjain keresztül visszahatnak a makrofágokra, és epiteloid sejtekké alakítják át. Ezek az epiteloid sejtek összeolvadnak óriás sejtekké, azért, hogy a fagocita aktivitásukat növeljék, és ezáltal alakul ki az a granulóma, amelyek ilyen 3 gyűrűs szerkezete van, központi sajtos elhalás az mykobakteriumból áll, illetve az elpusztított szövetből, akit körülölelnek a makrofágok, az epiteloid sejtek, az aktivált makrofágok, illetve a széli részén ott van az a limfocitás koszorú vagy korona, ami a fibroblasztokkal együtt, igaz, ezt a granulomát képezi, és hogyha sok immunsejtünk van, akkor határt szab a mykobakterium aktivitásának. Ha az immunsejteink száma csökkent, akkor nyilván nincs, aki az immunitást biztosítsa, és ezáltal a mykobakterium lesz az, aki a granulomába, főleg a sajtos elhalás révén a nekrózis folyamatán keresztül kaverna képződéshez vezet. Akik szövettanon jártak már nálunk, ez a kép, igaz, számukra nem újdonság. Itt látjuk ezt a 3 gyűrűs szerkezetet, a sajtos nekrózist tele a mykobakteriummal, a makrofágok aktiválásából keletkező epiteloid sejteket. Ők azok, akik patognomonikusak a tuberkulózisra, az ők összeolvadásából keletkező óriás sejteket, vagy Langhans sejteknek hívjuk őket, és a széli részén ott vannak a T-limfocitákból álló, CD4 limfocitákból álló koszorú, és ez az a specifikus granulóma, igaz, aki a tüdőben destrukciót okoz, ahol a légzési felületet rendkívüli módon csökkenti, és ami ha fibrózissal gyógyul, igaz, akkor jelentős tüdőszövet kiesést okoz, viszont, hogyha a központi sajtos nekrózis dominál, akkor kiterjedt nekrózis jön létre, és ezáltal kaverna képződik. Ha összefoglaljuk a primér és a posztprimér tuberkulózist,
akkor egy fertőzés, ami a nem allergizált szervezetbe jön létre, létrehozza a primér komplexust. 99%-a gyógyul ezeknek a lézióknak, mégis egy kis százaléka latens léziók formájába nyugvó mikroorganizmusokkal ott ül tovább a tüdőbe, és bármikor onnan, vagy pedig az extra pulmonális szervekbe, és akármikor reaktiválódik. Tehát nagy része a primér tuberkulózisnak gyógyul, 99%, a rossz ellenállású szervezetbe a hematogén szórás kerül előtérbe és kialakul, a masszív hematogén szórás miatt a milliáris TBC, ami halállal végződik, tehát az gyógyíthatatlan. A posztprimér tuberkulózis, nézzük meg, a latens léziók reaktiválásából jön létre, kis mennyiségben újrafertőződés eredményeként, és itt is a szervezetnek az immunállapota az, ami meghatározza, hogy milyen hosszú lefolyású lesz ez a folyamat. Azokban az esetekben, hogyha jó az ellenállás, akkor HEG képződik, azáltal, hogy a granulomákban nem az elsajtosodás, hanem a fibrózis dominál, viszont a nekrózis eredményeként kiterjedt kavernák jöhetnek létre. Ebbe a szakaszban is megtörténhet az, hogy disszeminálódik a betegség, és egy progresszív szekundér tuberkulózis jön létre, mint a primér tuberkulózis esetén, ami masszív hematogén szórás miatt milliáris tuberkulózishoz, vagy pedig egyéb szervek milliáris tuberkulózisához vezet, mind amilyen a perikardiumnak az érintettsége, a peritoneum érintettsége, a leptomeninx érintettsége, és ez is halálhoz vezet. Tehát az, amiről mi a mai napon beszélni fogunk, az a posztprimér tuberkulózis, az a hosszú folyamat, amelybe a szervezet megvívja a harcát a kórokozóval szembe, és amely aztán egy idő után kezeletlenül nyilván a páciensnek a halálát fogja okozni. A progresszív szekundér tuberkulózis volt a halálnak az oka abba a korszakba, amikor még nem volt kezelés, amikor még csak szanatóriumba kezelték a betegeket, és számos ismert és ismeretlen ember halt meg a posztprimér tuberkulózis progresszív szakaszába. Megemlíteném Chopint, akiről szó lesz a mai estén, illetve Modiglianit, akiről tudjuk nagyon jól, hogy tuberkulózisnak a meningális érintettsége miatt halt meg. A két tuberkulózisnak az összehasonlítása a milliáris TBC, ami a primér tuberkulózisnak a disszeminációja, és a posztprimér tuberkulózisba keletkező kavernák. És nyilván, hogyha egy ilyen kavernát látunk, akkor megértjük azt is, hogy miért a tuberkulózisnak a hemoptízis vérköpést jelent, az egyik legfontosabb tünete, mert a nekrózis folytán nyilván, hogy a tüdőereknek a fala is sérül, nekrózis szenved, és ezáltal a kavernákon keresztül, bronchusokon keresztül a külvilágba kerül a vér, és ez akár masszív tüdővérzéshez, viszont ismétlődő tüdővérzések a páciensnek az anemizálódásához, vérszegénység kialakulásához vezet. Na most a látványos elváltozás az extrapulmonális szövődmények és a pulmonális szövődmények miatt a posztprimér tuberkulózisra jellemző. A posztprimér tuberkulózis pulmonáris szövődményei a kimarodásos vérzés, igaz? És ez a kimarodásos vérzés hemoptoéhoz, vérköpéshez vezet, vagy masszív vérzéshez vezet, és nem utolsó sorban a kiterjedt nekrózis az légzési elégtelenséget fog okozni, és ez a légzési elégtelenség, ez a páciensnek az anxiozitásához vezet, páciensnek a bőr és a nyálkahártyák sápadtságát fogja okozni, és ezek voltak azok a tünetek, amelyek az írókfestőknek az érdeklődését felkeltette. Az extrapulmonális szövődmények mind a mellhártyán más szervekbe kifejtik a hatásukat, nyilván, hogy a tüdőfibrózis az a korpulmonális kialakulását fogja
fogja eredményezni, jobb szívfél elégtelenség kialakulásához vezet, és azt is tudjuk, hogy a parenchimás szervek disztrófiája és a baktériumoknak szervezetre gyakorolt általános hatása a fogyás és az anémiának lesz a következménye. A HIV-fertőzésről egy pár szót szeretnék beszélni, hogy tulajdonképpen miért is olyan magas a morbiditás és a mortalitás a HIV-fertőzött páciensek esetén. Hát azért, mert tudjuk nagyon jól, hogy a mikobaktérium fertőzésbe a fertőzésnek határt szab a sejtes immunitás. A sejtes komponens, a makrofágok, az NK-sejtek, illetve a T-limfocitáknak a CD4 altípusa az, aki a granuloma képződésbe részt vesz. Éppen ezért a HIV fertőzés esetén maga a HIV vírus az a CD4 limfocitákat és a makrofágokat célozza meg. Pont azokat a sejteket, akik felveszik a harcot a mikobaktérium tuberkulózisszal, és azoknál a pácienseknél, akiknél a CD4 sejtszám fokozatosan csökken, és makrofág pusztulás van. Nyilván, hogy a tuberkulotikus gócba a HIV-fertőzés a CD4 pozitív limfocitáknak az apoptózisán keresztül vezet a limfociták halálához, és nem lesz, ami elpusztítsa a mikobaktérium tuberkulózist, és ezáltal egy súlyos disszemináció jön létre a szervezetbe, amit nehéz kezelni, és ami halálhoz vezet. A képzőművészetben hol van a helye a tuberkulózisnak? Hát tudjuk, hogy a képzőművészetnek a tárgya általában az emberi testnek a szépsége és a tökéletessége. Igaz? Az esetek nagy részében. Viszont vannak olyan festők és képzőművészek, akik megtalálják a szépséget a különböző az emberi testnek a betegségébe és a negatív jellemvonásaiba is. És nem utolsó sorban, mert hogy a betegségig, azaz az elmúlással, a halállal kapcsolatos filozófikus gondolatot is nyer ez az inspiráló forrás, mert hogy az emberi lét értelmének a keresésével kapcsolódik össze. Éppen ezért, ha a betegséget vesszük az ihletforrásként, igaz, akkor, hogy a szép, mi a szép tulajdonképpen, és mi a csúnya, gyakorlatilag összemosódik a fogalom. Mert ha ti feltettétek valaha magatoknak azt a kérdést, hogy mit jelent a szépség? Tud nekem valaki erre választ adni? Mi a szép? Egy definíciót. Szép az, ami érdek nélkül tetszik. Hallottátok tőlem, igaz? Jó. Látszik, hogy az előadásaimra jársz. Így van, ami érdek nélkül tetszik, az a szép, igaz? Mert a szubjektív szépség az nem az abszolút szépségnek a jellemvonása. Na hát éppen ezért lehet úgy ábrázolni a betegséget, és az emberi testnek a negatív jellemvonásait, hogy művészi értéket nyer, és akkor nyilván, hogy a szép és a rút az összefonódik, és ajánlom mindnyájatoknak Umberto Eco-nak a két rendkívüli könyvét, a szépség történetet és a rúdság történetét a művészetben, mert egy nagyon átfogó képet alkot az emberi testnek az anatómiájáról, a tökéletességéről, de ugyanakkor a defektusairól is. Na most miért választottam ezt a témát? Hát azért, mert gyakorlatilag az olvasónak, illetve a szemlélőnek, ha nem is orvos, segít abba, hogy betegségeket a szereplőkön, a művészi ábrázolásokon keresztül megértse, akkor is, hogyha ő nem élte meg ezeket a betegségeket. Nektek pedig orvosok számára tulajdonképpen az empátiás készségnek a növekedésére szolgál az, hogyha a művészetekbe és az irodalomba kutakodva egy picit elmélyülünk ezekbe a dolgokba. Gyakorlatilag azt is elmondhatjuk, hogy a festők éles látásukkal, vagy akár az írók és a költők a belső éles látásukkal, igaz, úgy tudták ezeket a kórképeket jellemezni, hogy amit megírtak vagy megfestettek, akár kortörténeti értéke van,
úgy megtaláljuk őket, mint ahogy mi a korlapba írjuk le, és mi sem tudjuk jobban jellemezni a betegséget. Na most a kezdetek kezdete óta a betegség a képzőművészetben és az irodalomban jelen van. Nyilván, hogy a megfigyelésen alapuló képzőművészet az a valóság tökéletes másolatát tükrözte a művészeknek a munkáiba. Egy olyan fénykép volt, ami gyakorlatilag ecsettel készült. Nem csinált egyebet más a művész, csak hogy az éles látását kihasználva megfigyelte a pácienst, úgymond idézőjelbe, a beteget, és megfestette, vagy megalkotta a betegségnek az ábrázolását. Ez lehetett realisztikus, vagy grotex ábrázolás, és éppen ezért számos olyan mozgásszervi elváltozást látunk, ami megjelenik a festményeken és a szobrokon. Fejlődési rendellenességek megint egy olyan nagy témakör, amit könnyű volt megfesteni, nem kell csinálni egyebet, igaz, csak ránézünk az illetőre és megfestjük. Aztán az endokrinológiai kórképek közül a golyva, az egy nagyon divatos téma volt a művészetben. Kötőszöveti betegségeknél köszvény, igaz, amit tudjuk nagyon jól, hogy főleg az arisztokrácia betegsége volt, keringési zavarok. A fertőző betegségek közül főleg azokat a betegségeket festették meg, ami endémia formájába jelentkezett, igaz? A tifusz, a kolera járvány, a pestis járvány, nem kellett egyebet csináljon a festő, nem egyénenként festette meg, hanem tömegesen, igaz? A halálnak a jelképe volt a pestis és a kolera, és ha sok-sok halott embert látunk egy festményen, akkor azt jelenti, hogy valamilyen endémiának a következményeit használta fel témaként. Aztán bőrgyógyászati kórképeket, daganatokat is látunk a festészetbe és a művészetbe, és orvosi beavatkozásokat is. Ez az egyszerű ábrázolása a betegségeknek, ez az a típusú ábrázolása a művészetbe, ahol nem implikálódik lelkileg a művész, hanem egyszerűen csak diagnosztizál. Na most egy pár ilyent szeretnék mutatni nektek, ahol azt látjuk, igaz, a Velázquez festményen, hogy itt egy kondrodiszpláziás törpét ábrázol. A következő kép az a hosszú nyakú Madonna, hogyha megnézitek, akkor első látásra csak azt látjuk, hogy szép a hölgy, igaz? Nézzétek meg jobban a hosszú nyakát, a vékony arcát, a póklábszerű vékony ujjait, ez a Marfan-szindrómának a jellemzése a képen. Aztán, ha tovább megyünk, akkor a Raffaellónak az Eszterházy Madonnáján itt van ez a két gyerek. Ha közelről megnézitek, akkor oligodaktiliája van, csak 4 ujja van a gyereknek, nem pedig 5 ujja. A következő a házképen azt látjuk, hogy ennek a nemesnek, akinek amúgy semmi egyéb gondja nincs, látszik, hogy jólétben él, nézzétek meg az izületeit, a kis izületeinek a megvastagodása, az ujjnak a deformitása, a reumatoid artritisnek a jellemzése. Aztán, ha tovább megyünk, akkor a kedvenc festőm, itt van Marc Chagall, igaz? Hát ez egy grotex megjelenítése ennek azt mondja, hogy önarckép 7 ujjal, hát enyhe túlzás, igaz, de szintén egy lehetőség, és itt látjuk a híres Rembrandt képet, ahol ez a Gérard Leresse nemesnek a portréján felismerhető az arcnak a jellegzetes vonásai, a közelálló szemek, a nyereg orr, a szájüregbe valószínűleg kevés fog és fogfejlődési rendellenességek. Ez a vele született szifilisz jeleit mutató kép. Na most térjünk akkor a tuberkulózisra, hogy tulajdonképpen hol találja meg a tuberkulózis a helyét a művészetbe. Hát tudjuk, hogy egy krónikus lefolyású betegség, ami kezeletlenül halálhoz vezet, és a tünetek a mellkasi fájdalom, a vérköpés, a láz, az izzadás, a fogyás, a sápadtság, és így tovább.
Na most ennek az elváltozásnak, ezeknek a tünetek, hogy találták meg a helyüket a képzőművészetben? Azért ellentmondásos a tuberkulózis, mint betegség a képzőművészetben, mert az irodalomban, mert különböző megítélést nyert a 19. és a 20. században. A 19. században a tuberkulózist romantikusan idealizálták. Mi állt ennek a hátterébe? A festők számára egy megfoghatatlan inspiráció volt, az írók vagy a zenészek számára az úgynevezett gümőkoros reménynek nevezett ihletforrás, mert ők úgy gondolták, hogy ez egy euforikus, kreatív energiát fog kiváltani, ez a betegségig, azaz az állandó izzadság, ez az állandó felfokozott anyagcsere, ez az állandó sápadtság, amely egy ilyen arisztokratikus aurát kölcsönzött a páciensnek, aki ebbe szenvedett, és gyakorlatilag a szanatóriumok, mint kezelési lehetőség is hozzájárultak ennek a felfokozott lelki állapotnak a megélésére, mert nem volt egyebet, amit ott csinálni, csak osztani az eszet, igaz, illetve elmélkedni azon, hogy tulajdonképpen miért is betegedett meg az illető. A 19. század végén a Robert Koch felfedezése megváltoztatta ezt a romantikus hozzáállást a betegséghez, hiszen kiderült, hogy gyakorlatilag egy fertőző betegségről van szó. Igaz? És hogy ezt a fertőző betegséget kezelni kell. És akkor jött divatba a torakoplasztia, a művi pneumotorax, aztán utána a streptomicin kezelés, és így a tuberkulózisnak a társadalmi megítélése drámaian megváltozott, mert felismerték azt, hogy tulajdonképpen a tuberkulózisba szenvedők azok beteg emberek, akik a társaikat is megbetegíthetik, és mindenképpen a tuberkulózis az a szegénységgel és az erkölcsi züllöttséggel hozták kapcsolatba. A szegénység az reális volt, az erkölcsi züllöttség is idézőjelbe, mert sokkal gyakoribb volt azoknál, akik alkoholizmusba szenvedtek, akik valamilyen egyéb addikcióba szenvedtek, heroin, kokain fogyasztók voltak, vagy nagy dohányosok voltak. És ezáltal a 20. század elején egy stigmává vált ez a betegség, és megváltoztatta a társadalmi hozzáállást. Na most egy picit kezdjük ebből a két szempontból megközelíteni. Hogy látták a tuberkulózist azok a művészek, akik a 19. század végébe éltek, és hogy látták azok a művészek, akik alkottak a 20. századnak az elején. Az organikus elváltozásnak nyilván nem csak egy fényképszerű ábrázolásával, hanem az író, költő, zeneszerző, vagy a képzőművésznek a lelki hozzáállását is látjuk ezekbe a művekbe. Itt, amit láttok, gondolom mindenki ismeri, ez a Chopin keze, igaz? A Chopin keze, akit egy francia szobrász alkotott meg, és hogyha megnézzük ezt a kezet, akkor gyakorlatilag látszik a hüvelykúja az nem látszik olyan jól, de nézzük meg, hogy az orra üveg körmöknek a kidomborítása jellemzi ezt a kezet. Ez a hipoxiának, a tuberkulózis által okozott hipoxiának a jelképe. Tudjuk nagyon jól, hogy Chopin tuberkulózisba szenvedett, és Chopinnek a tuberkulózisa az az vezetett, és egy posztprimér generalizált tuberkulózisba halt meg, amit a tuberkulótikus perikarditisnek tudnak be. Chopinnek a betegsége ellentmondásos. Sokan azt feltételezik róla, hogy cisztás fibrózisba szenvedett. Azt is mondják, hogy alfa-1 antitripszin hiánya volt, vagy ciliáris diszkinéziája volt, tehát volt egy tüdő alapbetegsége is. Valószínű, hogy a terméketlenségét is a cisztás fibrózis alátámasztja, viszont erre rátevődött a tuberkulózis. És amikor meghalt, igaz, akkor tudjuk nagyon jól, hogy az volt a kívánság, hogy a szíve visszakerüljön
visszakerüljön Lengyelországba, és vissza is került, amit nemrég kinyitottak, megnézték, és bizony kielemezték, hogy ott van a tuberkulózisnak a perikardiális érintettsége, korpulmonária volt Chopinnek, és gyakorlatilag a Bonc jegyzőkönyvébe az is szerepel, hogy a számos kavernát találtak a tüdejébe, illetve intesztinális érintettsége is volt, és a perikarditis volt, és a kardiopulmonáris insufficiencia, ami a halálát okozta. A DNS vizsgálatok elvégzése során bebizonyosodott, hogy mindenképpen a tuberkulózis volt a halálok, és aztán ez egy másik történet, 2065-re tervezik az újravizsgálását a szívének, és akkor talán majd a tüdő érintettségéről is többet fogunk tudni, az alapbetegségéről. Egy másik romantikus író, akit mindenki ismer, hát az ifjú Alexandre Dumas, igaz? És nagyon jól tudjuk, hogy a remek műve a Kaméliás hölgy. A Kaméliás hölgy, aki egy kurtizán életét írja le, akit annak idején Párizsba számos ismert ember választott barátnőül, és aki tuberkulózisba hal meg a regény végén. Aki olvasta a könyvet, az ismeri a történetet, és azt is tudjuk, hogy ez nyilván, hogy ezt Verdi is felhasználta az operájának, a Traviátának a megírásakor. A következő pillér, igaz, az, amikor a tuberkulózisról bebizonyosodik, hogy fertőző betegség, és megszűnik ez a romantikus hozzáállás a betegséghez, amikor stigmává válik, és amikor létezik egy olyan átmeneti periódus, amikor az írók és a költők próbálják, és a festőművészek próbálják a maga valóságába jellemezni ezt a betegséget, úgy leírva a tuberkulózisnak bizonyos tüneteit, amilyent én gyakorlatilag még szemiológiai könyvben sem láttam szebben leírva. És ennek egy példája Thomas Mannnak a Varázshegye. Ki olvasta a regényt? Ez az. Jó, köszönöm a barátaimnak, és a férjemnek, hogy olvasták. Barátnőmmel együtt olvastuk annak idején. Az egyik legszebb Thomas Mann regény, és most azt mondjátok meg, hogy ki fogja elolvasni. Na gyertek, na emeljétek fel a kezeteket. Jó. Gyakorlatilag ezeket az írókat nyilván családtagok, saját betegségük vagy barátaik, környezetük betegsége illette meg, és ez alól Thomas Mann sem volt kivétel. Mert akkor született a regény megírásának az ötlete, amikor a feleségét tuberkulózissal diagnosztizálták, illetve gyanúsították, és szanatóriumba helyezték. És akkor többé-kevésbé próbálta visszaadni azt a környezetet, illetve azt a tuberkulózisnak azon tüneteit, amit ott tapasztalt. És hogyha megengeditek, én fel is olvasnék nektek egy részletet, csak itt én nem látok olyan jól, de megpróbálom, lássuk kivetítve, mennyire sikerül nekem. Ami számomra, tehát ami az én figyelmemet felkeltette, amikor még fiatal fejjel olvastam ezt a regényt, és nem voltam orvos. És amikor orvos lettem, visszaemlékeztem a 19. oldalra, és kinyitottam újból, főleg mikor patológus lettem. És többször elolvastam a diákjaimnak is, mert a köhögésnek, ami a tuberkulózisba szenvedő betegnek, igaz, az egyik jellegzetessége, sehol ilyen szépen leírva nem találtam. Megpróbálom ennél a fénynél felolvasni nektek, esetleg ott kövessétek, én addig nem látok, szemüveg nélkül. A
főszereplőről van szó, aki a barátját látogatja meg a szanatóriumba, és miközben a szanatóriumba érkezik, azt mondja, hogy Hans Castorpnak fölbe gyökerezett a lába, megállította egy elképesztően szörnyű zörej, amely eléggé közelről a folyosó kanyarulatából hangzott. Nem volt hangos ez az örej, de olyan végletesen borzalmas, hogy Hans Castorp arca eltorzult, és tágra nyílt szemmel merett unokaöccsére. Köhögés volt nyilván, férfi köhögése, de ez a köhögés semmiféle egyéb köhögéshez nem hasonlított, amit Hans valaha életébe hallott. Sőt, ehhez képest minden más köhögés, amit eddig ismert, pompás, életerős megnyilvánulásnak volt mondható, ebből a köhögésből hiányzott minden kedv és lendület, nem is löketszerűen tört fel, hanem úgy hangzott, mint valami kísérteties, erőtlen kotorászás egy felbomló szervezet pépjébe. Annyiféle köhögés van, száraz és oldott. És a kettő közül az oldott a jobbik, amint mondják, sokkal kellemesebb, mint efféle ugatás. Mikor fiatal koromban, így mondta, fiatal koromban torokgyíkon volt, akkor ugattam, mint a farkas, és mindenki örült, amikor feloldódott a köhögésen. Tisztán emlékszem rá, de ilyen köhögés, mint ez itt, ilyen még nem volt. Legalábbis én még nem tapasztaltam hozzá hasonlót. Hiszen ez már nem is élő ember köhögése. Ez nem száraz, de oldottnak sem lehet nevezni, ez nem helyes kifejezés. Hiszen ez olyan, mintha belelátnék ebbe az emberbe, hogy mi van benne belül. Csupa iszap és szotyogó. Tehát így néz ki a tuberkulózisnak a köhögése, és most egy személyes élményt is elmondok nektek, hogy tulajdonképpen mikor emlékeztem én először erre a 19. oldalra. Amikor fiatal koromban egyszer Budapesten egy bérházba meghallottam egy ilyen köhögést a férjemmel együtt. És akkor úgy felrém lett bennem, hogy hoppá, én ezt valahol, mintha már hallottam volna, és igen, itt van a Varázshegybe, tehát ott a folytatása, amit elolvastam. Tehát nem hiszem, hogy egy szemiológia könyv jobban tudná nektek jellemezni ezt a köhögést, és hogyha tényleg tuberkulózist haltok, akinek kavernája van, akkor ez a köhögés jellemző rá. Ez az erőtlen köhögés, ami gyakorlatilag a tüdőnek a vitálkapacitásának, igaz, és a kilégzésének az elégtelensége. Egy másik tünete a tuberkulózisnak a vérköpés, igaz? És elmondtuk, hogy miért köpi a vért? Azért, mert a nekrózis az erekfalát is érinti, és egy adott pillanatban ez a bronchusokon keresztül a külvilágba kerül, amit az erőltetett köhögés vált ki. Az irodalomnak egyik gyöngyszeme a magyar irodalomnak a Hétkrajcár. Azokat a könyveket tettem fel, akik gyerekkoromban az első könyvek voltak, amik a kezembe kerültek, és a Hétkrajcárnak a történetét mindenki ismeri. Igaz, Móricz Zsigmondnak egy saját személyes tapasztalata a szegénység és az édesanyjának a tüdőbaja. Gyakorlatilag a novellának már a második, harmadik mondatába találkozunk gyakorlatilag ezzel a betegség bevezetésével. Mert azt mondja, hogy is kacagnék, amikor nincsen már a piros arcú vidám anyám, aki olyan édesen tudott nevetni, hogy a könycsorgott a végén a szeméből, és a köhögés fogta el, hogy majdnem megfojtotta. Igaz? Tehát előrevetíti, hogy itt valami tragédia fog bekövetkezni. Aztán tudjuk nagyon jól a Koldusnak a történetét, igaz, aki végül ő lesz az, aki kisegíti őket a bajból, csak kiderül, hogy gyakorlatilag akkor sem gyűlt össze a pénz a szappanra, mert nincsen lámpaolaj, igaz, és akkor nem lehet mosni, és akkor elkezd az édesanyja nevetni, és azt mondja, hogy fuldoklás rött rá a kacajtól, keserves, öldöklő fuldoklás, és ahogy odállottam alá, hogy támogassam, amit két tenyerembe hajtott arccal hajlongott, valami meleg ömlött a kezemre. Vér volt.
az ő drága szent vére, az anyámé, aki úgy tudott kacagni, ahogy a szegény emberek között is csak kevés tud. Tehát ez nem egyéb, mint a vérköpés, igaz, a hemoptízisnek a jellemzése. Aztán ugyancsak itt vagyunk a realitás korába, amikor 1908-ban gyakorlatilag Magyarországon még mindig a morbus hungaricusnak nevű betegség minden 10. embernek a haláloka, és amikor nincsen kezelés. És itt van Ady Endre, igaz? Ady Endre, akit megihletett a tuberkulózisba szenvedő, beteg embernek és szegény embernek a sorsa, és ott van az Öreg Kunné című verse, ahol leírja, hogy egy szegény, fedett kis kunyhóba az öregasszony haldoklik, igaz? És a férj az, aki végignézi a haldoklását. Nem szeretném az egész verset felolvasni, viszont itt van a 4. szakasza, ami gyakorlatilag jellemzi az akkori történelmi Magyarországot a betegségeivel együtt, mert azt mondja, hogy kunyhó, olajmécs, munka, éhség, gyermek, rongy, szégyen és a többi. És végül a legnagyobb parancs jött, tessék a tüdőt kiköhögni. Tehát a tuberkulózisba aztán meg is hal a feleség. Hogyha tovább megyünk, igaz, akkor tudjuk nagyon jól, hogy voltak olyan költőink, akik tuberkulózisba szenvedtek, és a saját betegségük volt az, ami megihlette a vers megírásakor. És akkor mondanám ezt a verset, illetve olvasnám, mert mondani nem tudom. Azt mondja, hogy elkoptam, nézz rám, nézz felém, itt állok, és nem is tudom, életem delén vagy estelén, és azt hittem, hogy rád nyitok, te iszonyú, te nagy titok. Nézd, nincs páncélom, mellvasom, kitakarom a mellkasom, e borda rácsos bús lugast, zászlós tüdőm a bús lyukast. Tüdőm rekedten felzihál, a csontos rácsú furcsa kasban, mint őszi szélbe csapkodó tépett függöny a bús lugasban. A vérereg bús ágbogán, roncsolt tüdőm, rőt lomb a fán. Leványad róla, mint a bús, elomló lomb a gyenge hús. A bordák közé aggatott tüdőt, mint búskor juggatott, s melyből néha vér feltör, és ajkamig ér, bíbor iszap kicsap. Ki ez? Tóth Árpád, igaz? Tóth Árpád, aki szépen leírja, hogy néz ki egy kaverna, igaz, a tüdeje, aki bús lyukas, aki leírja a tuberkulózis erőtlen köhögését, tüdöm rekedten felzihál, aki leírja a roncsolt tüdöm rőt lomb a fán, igaz, az exudatív granulómák és a kavernák által szétesett tüdőszövetet, pedig nem volt orvos, és aki a hemoptízis nem is tudná szebben jellemezni, igaz, azt mondja, hogy feltör és az ajkamig ér, bíbor iszapnak nevezi. Mert hogy nem csak vér, hanem ott van az a szövet törmelék is, igaz, akivel együtt ő kívül. Tehát ez Tóth Árpád 1928-ban írott Elkoptam című verse. És akkor menjünk egy kicsit a festészetre tovább, jó? Ez egy olyan ábrázolása a tuberkulózisnak, amikor az orvos képbe kerül. És itt látjuk azt a tuberkulózisban szenvedő pácienst, aki az elsötétített szobába, halvány arccal, igaz, gyengén, az ágyon fekszik, és ott ül mellette az orvos, igaz, aki a pulzusát tappintja és méri a pulzus számot, és ott van mellette, igaz, az apáca, aki karitatív tevékenységet folytat. Hát gyakorlatilag ez Picasso-nak egy képe, aki még a realista korszakából származik, az ifjú Picasso-nak az apja hatására festette ezt a képet egy pályázat megnyerésére, és meg is nyerte a pályázatot.
Gyakorlatilag viszont azt látjuk, hogy annak ellenére az orvos, igaz, az a tudománya, tehát amikor a tudomány már kezd megjelenni, a 1897-ben festette ezt a képét, ugyanakkor az apáca az a jólétet próbálja, igaz, a karitatív tevékenység jelenlétét bizonyítani. Mégis, hogyha figyelmesen megnézzük, nézzétek meg, itt azért a becsukott ablaknál látszik, igaz, ahogy a víz lefolyik, és ugye a falat azért úgy a vakolat felmálik. Tehát azért tulajdonképpen igenis ott van a szegénységnek, illetve az állatlevegőnek a szerepe a tuberkulózis kialakulásában. Aztán gyakorlatilag menjünk egy kicsit tovább, amikor a témaválasztás hátterébe a személyes érintettség áll. Itt van a festészetben, a norvég festők állnak élen, Krogh, illetve Edvard Munch és a svájci Ferdinand Hodler. Na nézzük egy kicsit ezeket a képeket. Ezek mind olyan képek, ami a vesztességből és a saját megrendítő élményből ad helyet a művészetnek. És az első kép egy olyan nőt ábrázol, Ferdinand Hodlernek a festménye, egy nagynevű svájci festő, aminek az a címe, igaz, hogy a rekonvaleszcencia, és ez a nő ül az ágyán abba, ahol gyakorlatilag sokat fekszik, igaz, és várja sápadtan, hogy a tuberkulózisból felépüljön. Kihangsúlyozza az arca sápadtságát, a sötét haja, illetve a sötét ruhája. Tulajdonképpen a művésznek a családi tragédiája adta az ihletet, mert úgy emlékszik a családjára, hogy a családjában a TBC volt az úr, 7 testvére volt, az édesapja is TBC-be halt meg, az összes 7 testvére tuberkulózisba hunynak el, és úgy emlékszik vissza, hogy úgy volt, hogy mindig egy hulla került a házba. És erre rátevődött még azt, hogy 2015-ben a fiát is tuberkulózissal diagnosztizálták, és ez az egyéb többi képein is megjelenik. A Krogh-féle képen a norvég naturista festőnek a testvére halála adta az ihletet. Itt van ez a kislány, aki tuberkulózisba szenved és meghal. Jellegzetes a kép, nézzétek meg, ülő pozícióba, párnán igaz, mert hogy légszomja van, nem tud feküdni. Azt is látjuk, hogy a halvány sápadt arcon az anxiozitás jele felismerhetők, igaz, a hipoxia következtében. Azt is tudjuk nagyon jól, hogy Krogh tanítvány volt Edvard Munch. Gyakorlatilag az expresszionizmusnak az erőfutára. Neki is családi élmény befolyásolta a művészetét, bizonyára mindenki ismeri a Sikoly című festményét, igaz? Tulajdonképpen úgy emlékszik vissza a gyerekkorába, hogy a betegség, az őrület és a halál angyalai vették körbe a bölcsömet, és azóta is egész életembe követnek. Gyerekkoromban mindig úgy éreztem, hogy igazságtalanul bánnak velem, anya nélkül betegen, és a pokolban rám váró büntetés örökké a fejem fölött lebeg. Az édesanyja tuberkulózisba halt meg, és az Anya halála című festményet ihlette. Nézzük meg, ahol a sápadt anya, aki mozdulatlanul fekszik, a gyerek a fülét igaz eltakarja, menekülni szeretne ebből a pokolból. De nem állt meg itt a tuberkulózis által okozott tragédia, hiszen a beteg gyermek az egyik leghíresebb festménye. A kritika kétkedéssel fogadta először, aztán utána beemelte a művészettörténelmi remekek közé, hiszen a nővérének, nem a nővére, de nővére volt, nem húga, halála volt az a pillanat, ami megihlette a festménynek a létrejöttét.
Nézzétek meg, hogy hasonlít az előző képhez, igaz? Szintén ott ül a kislány, ül, nem fekszik, igaz? Párnákkal feltámasztva, és látszik az a kifejezéstelen sápadt és beteg arc, amit a vörös haj jobban kiemel, és soványan, igaz, orvosi felszerelés hiányába a nagynényének a gondozása mellett próbálja átvészelni, vagy pedig átlépni ezt a nehéz pillanatot. Munk azt mondja erről a festményről, hogy érdemes meghallgatni, hogy az év folyamán sokszor megfestettem a képet. Újra lekapartam, terpentinnel lemostam, és újra meg újra megkíséreltem visszaadni az első benyomást, amikor meglátta a hugát haldokolva. Az áttetsző halvány bőrt, az ágyneművel szembe a reszkető szájat, a remegő kezet. És akkor azt is leírja, hogy próbálta saját szempilláin keresztül, nézzétek meg, itt vannak azok az ecsetvonások, valószínű, hogy a könnyekkel megtelt szemet jellemzi, igaz, amin keresztül próbálta kiszűrni ezt a fényt, ami a tragédiáját próbálja ennek az agóniának kifejezni. Mit jelent a stigma tulajdonképpen? Az egyik leghíresebb és kedvelt festő Modiglianiról van szó, igaz? Modiglianinak az önarcképét látjuk. Tudjuk nagyon jól, hogy tuberkulózisba szenvedett. Modigliani nem csak tuberkulózisba, hanem alkoholizmusba is szenvedett, nagy dohányos volt, és nem mellőzte a heroin, hasis és egyéb addiktív szereknek a fogyasztását sem, és gyakorlatilag, amikor kezelést ajánlottak fel neki, azt ő egy megbélyegzésnek tekintette, hogy ő most bevonuljon egy kórházba, és éppen ezért visszautasította. Nyilván, hogy ez lett a tragédiája, mert a szekundér tuberkulózisa, a posztprimér tuberkulózisa generalizációjának eredményeképpen tuberkulotikus meningitisbe halt meg a festő. Nagyon szépen jellemzi Potter, gyakorlatilag ez egy orvos volt, a 2002-ben megjelent cikkébe. Azt mondja erről a képről, hogy akár szándékosan, akár nem, a portréfestőmester Modigliani ezzel a beesett arcú és összezárt ajkú önarcképpel többet festett meg, mint a saját képmását. A tuberkulózis arcát festette meg. És ez így is van. Nyilván, amit elmondtunk ma a tuberkulózisról, az csak a jéghegy csúcsa, igaz? Rengeteg olyan műalkotás létezik, ami a tuberkulózissal kapcsolatos. Nekem nem az volt a célom ezzel, hogy itt most mindent elmondjak nektek. Nekem az volt a célom, hogy érzékenyítsetek benneteket a betegség jelentősége iránt, az, hogy ez a betegség gyógyítható, de nem utolsó sorban megelőzhető, igaz, orvosi szempontból. Az, hogy aki tuberkulózisba szenved, az valóban szenvedő ember, és neki segítenünk kell orvosoknak. És nem utolsó sorban, hogy amikor fáradtan hazamentek a munkából, akkor talán egy-egy album fellapozása, vagy egy-egy vers, illetve novella elolvasása egy picit felvidít benneteket, és más szemszögből világítja meg a betegségeket. A záróakkordként csak annyit szeretnék elmondani, hogy tulajdonképpen mit is jelent a tuberkulózis a művészetben. Sokat gondolkodtam rajta, hogy mi az az ellentmondás, ami ennyire megosztotta a művészetet. Aztán rájöttem, hogy kár gondolkodnom, mert az egyik orvos kollega nagyon szépen megírta már 1997-ben
azt mondja, hogy a tuberkulózis titokzatos hatását a kreatív festészetre nehéz meghatározni, inkább inspirációs, mintsem intellektuális folyamat. Feltételezik, hogy a betegséget kísérő alacsony fokú láz, a felismerés és a felfokozott észlelés kitöréseit eredményezheti. Az is lehetséges, hogy a tuberkulózis, mint minden más fizikai megpróbáltatás, a belső erőforrások kiaknázásának képességét, önállóságot ad a szenvedőnek, ugyanakkor a korai halál kilátásba helyezése sürgetőleg hatott a festésnek az aktusára. Egy kis vigasztalás, hogy a festők teljes mértékben kiaknázhatták a bennük rejlő lehetőségeket, noha megtagadta tőlük ezt az értékes ajándékot az idő. Na, én ilyen szépen nem tudtam volna megfogalmazni, és ezek azok a záróakkordok, amire azt mondom, hogy igen, a TBC a saját szeretteink betegség által okozott szorongásból fakadó művészet tulajdonképpen. Közeledik a karácsony, közeledik a vakáció, és ha Budapestre mentek, akkor ne csak a karácsonyi vásárra menjetek. Megnyílt a Munkácsi kiállítás a Szépművészeti Múzeumban, olyan remek műveket láthattunk, reméljük, ami eddig még Magyarországon nem fordult meg. És akkor mindnyájatoknak kívánok az ünnepeknek a küszöbén békés áldott ünnepek.